Ennek a videónak az a célja, hogy segítsen a doTERRA jutalékrendszerének megértésében. 5 alapvető módon tehetünk szert jutalékra. Kiskereskedelmi nyereség révén vagy különböző bónuszok formájában. Ilyen a gyors start bónusz, a Power of 3 bónusz, a Unilevel bónusz és a jutalékalapok. Kiskereskedelmi nyereség. Ha ön kiskereskedelmi áron értékesít egy terméket, akkor a kis és nagykereskedelmi ár közötti különbség az öné. Ez minden kiskereskedelmi áron eladott tétel esetében körülbelül 25%-ot jelent. Hallani fog néhány gyakran említett rövidítést, amelyeket a gyors start bónusznak nevezett másodlagos jövedelemforrás kiszámításához használunk. A PV rövidítés a személyes forgalmat jelöli, a CV rövidítés pedig a jutalékalapot. Minden termékhez tartozik egy PV és egy CV érték is. A jutalékokat a CV érték alapján számítjuk ki. A gyors start bónusszal minden wellness tanácsadó jutalékra tehet szert olyan személyek után, akikkel esszenciális órakat oszt meg, majd pedig támogat a belépésben. A doTERRA minden beléptetett személy esetében kifizeti önnek a CV 20%-át bármilyen termék után, amelyet az illető az első 60 napon belül vásárol. Tegyük fel például, hogy ön mesél a doTERRáról a barátnőjének, Katinak, aki indulásként egy 200 CV értékű rendelést ad le. Önt ezért a rendelésért egy 40 euró értékű gyors start bónusz illeti. Kati minden további rendelése után az első 60 napban ön az általa vásárolt termékek CV értékének 20%-át fogja megkapni, amit heti rendszerességgel folyósítunk önnek. A gyors start bónusz a beléptetők 3 generációja után kerül kifizetésre. Kati beléptetőjeként ön a CV érték 20%-át kapná készhez, minden Kati révén beléptetett személy után a 10%-át, a Kati révén beléptetett személy beléptetettje után pedig az 5%-át. Összefoglalva ön tehát a CV érték 20%-át keresi meg minden ön által beléptetett személy után az első 60 napjuk folyamán. A beléptetett személy valamennyi további beléptetettje után a CV érték 10%-a jár önnek, a harmadik szinten pedig a CV érték 5%-a. A jövedelemszerzés harmadik lehetséges módja a Power of 3 bónusz. Ez a következőképpen működik. Amennyiben 3 első szintű beléptetettje egyenként legalább 100 PV értéket teljesít egy hónapon belül, ugyanezen csoport összesített teljesítménye pedig meghaladja a 600 PV-t, a doTERRA 42 eurónyi bónuszt fizet önnek. Ha ön segít mindhárom első szintű személynek ugyanezt teljesíteni, akkor 212 eurónak megfelelő bónuszra tehet szert. Ha pedig az ő csapataiknak is segít ugyanezt elérni, az ön bónusza már is 1275 euróra nő. Íme egy másik szemléltető ábra. Ön 42 eurót kap az első, 212 eurót a második, és 1275 eurót a harmadik szintért. A doTERRA a legfontosabb bónuszát Unilevel szervezeti bónusznak hívjuk, és talán ez az elérhető legnagyvonalúbb és legkivitelesebb terv. 60 nap elteltével minden fiók bekerül egy Unilevel bónuszrendszerbe, és ön 7 szintnyi mélységig minden egyes szintért egyre magasabb arányú jutalékot kap a CV érték alapján. Első szinten 2%-ot, majd egyre többet egészen a 7. szintig. A legtöbb terv magasabb százalékos aránnyal indít az elején, majd a szintek mélyülésével ez egyre csökken, ami annyit tesz, hogy összességében kevesebb jövedelmet biztosít. Sok más jutalékrendszerrel ellentétben a doTERRával ön a legtöbbből a legtöbbet, a legkevesebből pedig a legkevesebbet hozhatja ki. Amint azt a példa is jól mutatja, a doTERRA jutalékrendszere dinamikus kompresszióra épül, ami egyszerűen annyit tesz, hogy az értékesítés 7 valóban fizethető mélységgel bír az ön számára. Ha a szervezetén belül valaki inaktív, akkor azt a szintet a rendszer átugorja, hogy az önjövedelmet továbbra is 7 szintet ölelhessen fel. Az utolsó jutalék lehetőséget a jutalékalapok képezik. Ezek az alapok azok számára érhetők el, akik premier vagy annál magasabb szintet érnek el minden hónapban. Az ezekből az alapokból nyerhető összeg mindig az adott hónapban elért szinttől függ. Összegezve tehát, 5 alapvető módon juthatunk jövedelemhez a doTERRával. Kiskereskedelmi nyereség, gyors start bónusz, Power of 3 bónusz, Unilevel bónusz, jutalékalapok. Gyors start bónusz választása esetén azonnali, majd később heti rendszerességgel folyósított jövedelemhez juthat. A Unilevel jutalék 7 szintes mélységig kerül kifizetésre,
az önjövedelmének százaléka pedig lefelé haladva egyre nő. A dinamikus kompresszió minden inaktív szintet átugrik a legnagyobb jutalék érdekében. Végül pedig a jogdíjszerű jövedelem kiépítését a doTERRA-nál a 65%-os ügyfélmegtartási arány is nagyban segíti, ami messze menően túlszárnyalja a közvetlen értékesítési üzletágban megszokott átlagot. Ez azt jelenti, hogy ha ön sikeresen kiépíti az üzlethálózatát, akkor ezzel mind a fenntartása, mind a bővítése megvalósíthatóbbá válik. A doTERRA egy megosztásra alapuló vállalat, és jutalékrendszerünk valóban olyan termékekkel jutalmazza az embereket, amire vágynak és szükségük van a mindennapi élet során. Küldetésünk jobbá tenni a világot. Cseppenként, emberenként, közösségenként.